Megint felejtődtem. A macska, a macska. Bespurizok. Holnaptól számolom a kalóriákat. Sajna, ez volt az utcsó életed. 9 élet az írtó kevés. Van egy megoldásunk a különleges esetekre. Kapsz még 9 életet, de más-más állatképében. Beckett a patkány. Untaladom. Beckett a kutya. Megkergetjük ezt a labdát? Mégis miért kergetnénk meg? Mert kutyák vagyunk. Beckett a hal. Megfulladok, nem kapok levegőt. Mégis kapok levegőt. Hal vagyok. Beckett a ló. Kilóg a lólábam. Érted? Ócsó poén, de egész ló. Szembeszállnak a gonosztevővel. Hamarosan eljön a nap, amikor én leszek a világura! Ez tud fájni. És megpróbálnak hazajutni. Kemény itt a víz. Meglepi! Végre megértettem. Nem minden rólam szól. Mások is fontosak. Egy cica 10 élete. Ezt mi is megnézzük. Karl, hozza popcornt! Hamarosan a mozikban.